Hello mindenkinek, Rapó vagyok, és itt vagyunk a következő Modolt Minecraft sorozatunk részében. Előző részben ott fejeztem be, hogy megcsináltam az állatoknak a helyét, de még nem szereztem állatokat. Ezen az új térképen, ugye most új térképen játszunk, és ide még kellenek állatok, meg növények is. A tervünk pedig az volt, hogy a növényes részt megpróbálom ebben a részben befejezni, leültetni az összes növényt leültetni, hát mondjuk nem állnak, de én leültetem őket, tehát elültetni. Hogy hagyd teremjen nekem, ugye, hát igen, ez még mindig így néz ki, majd ezt szerintem külön megcsinálom, hogy rakok földet ilyen lépcsőzetesen, vagy valahogy majd megoldom, nem tudom még, majd kiderül. Wow, én most nézem, hogy egy óriási barlang van alattunk. De tényleg nagy. Azt a mindenit. Hol költöztem én? Van, lesz pincénk, vagy van pince, hát van. Jó nagy. Majd itt tároljuk a hordós bort. Egy boros hordót. Na. Ijesztő hangok. Szerintem folytassuk akkor, és a növényeket telepítsük be. Aztán ez a terület még teljesen érintetlen. Ó, van egy kis tavunk, vagy egy sok kicsi tavunk. De ez olyan szép. Na, csirkénk lesznek. Ennek örülök. Horgászni is tudunk, úgyhogy majd megyünk horgászni. Itt is van valami a térkép szerint, ahogy nézem. Gyermek lessük. Hát, szép kis hely. Jó néz ki szerintem. Ha itt vagyunk már, akkor töltsük meg a vödreinket vízzel. Így né. Oké. Na, vissza. Ja, majd teszek oda egy V-pontot, ahol lakok, hogy mindenhonnan visszataláljak. Öppá, kajálni kéne. Hát ilyet, itt is egy kis tó. Ja, mondom, körbe vagyunk véve. Ez a baj, hogy futkározok mindig, megugrálok, és meg gyorsan megyek haja. Hagyjál békén! Hagyjál békén! Oké, nem jut utánam. Na nézzük! Tehát zöldséges kert. Kertes zöldség. Oké. Eléggé a terület olyan hepehupás. Na talán itt... Oké, ez lesz, az megvan. Na itt kéne fűtlenítenünk. Ugye, mert a kertben a fű az nem tökéletes. Úgyis más lesz, fel lesz kapálva, úgyhogy... Amúgy se kell, meg jobban látom a területet úgy, hogyha nincs fű. Úgyhogy lesz még magunk. Én most egy kicsit, aki nem szereti a... Nem, nem, aki elszédül hamar, az most csukja be a szemét. Ugye a fűtelenítés az eléggé érdekes feladat, én már kezdek egy kicsit szédülni hirtelen. Mindjárt meg van, nyugi. Már csak órák kérdése, hát itt lesz egy kis ilyen lejtő, nem baj. Már mondjuk úgy is szépen néz ki, hogyha ilyen lejtő sem van megoldva, nem pont egy szintben van minden. De akkor is ezt a területről, erről a területről le kell szednünk a füvet. Na láttam egy-két ilyen képen, amikor ilyen búzaföldet csináltak szép kis malommal a közepén, hogy ilyen emelkedősen volt megoldva a búza termelés, és tök jó nézett ki, úgyhogy terveztem olyat is, de ezt majd meglátom, hogy hogy jön össze. Igen, szerintem egy kicsit túlfüves területen vagyunk, és a malacok is idegesítőek itt. Összefogjátok itt a földemet bigyózni. Bogyózni. mindjárt kész, tudom, már nagyon szédül mindenki, úgyhogy azért mondom, épp most csukjátok be a szemeteket, aki mindenképp látni akarja. Fú. Jó, egy kicsit megállok, ez már sok. Oké, na erre a területre kéne valahogy beosztanunk a búza, répa, krumpli termelésünket. Egyelőre krumpli még nincsen sajnos. De nagyjából ez lenne az a terület, ami jó lenne. Na, ha jól tudom, egy...
Egy vízblokk, egy, kettő, három, négyet hidratál. Három, négy. Négy. Várj, most hármasával vagy négyesével? Egy, kettő, három. Akkor egyel arrébb, igen, mert egyel szerintem. Gyöpá. Balta úgy se kell. Négyet hidratál. Mi van a kezébe? Na, oké. Ez, ez gyors volt. Akkor ott lesz. Egy, kettő. Hát most itt nem tudom, hogy lefelé megy. Mindegy, rakunk ide. Kettő, három, négy. Négy. Kettő, három. Négy. Jó, többet nem rakunk. Bár... Na, majd meglátjuk. Egy, kettő, három, négy. Ide föntre rakunk. Ide. Na, akkor egy, kettő, három. Jó, akkor ide. Igen, itt a izé miatt össze-vissza van, de megoldjuk. Várjunk ez most. 2, 3, egyel arrébb. De nem, ott is úgy van. Elszámoltam? Elszámoltam. Itt lesz. És akkor az meg itt. Nem, az oda nem is kell. Hanem akkor egyből ide. Így-e. Hát ilyet már. Ott is hármat csináltam mi. Minden negyedikbe, akkor viszont még egyel arrébb. Jó, tök mindegy, úgy lesz, nem szám, nem foglalkozok vele. 2, 3, 4, akkor ide. 2, 3, 4, akkor nem rakunk. De, na jó, oda. Nem tudom, hogy hogy van. Jó kis kert lesz. Mindenhol víz. 3, 4, hát rakok ide. És akkor föntre ide. Négy. Jó, rakunk oda, csak biztosra megyünk. Ugye innen akkor jön itt. Akkor lesz egy itt. Ott nem lesz. Ott nem kell. Itt. Itt, és lesz itt. Úgyhogy nem lesznek egy vonalba, össze-vissza lesznek, mert nem tudom, hogy fölfelé hidratál, vagy csak oldalra. Aztán nem akarok itt hülyeséget csinálni. Hoppá. Nyomkodom itt. Össze-vissza. Itt is csak három van. Hát, tök mindegy. Akkor ezek itt ugyanúgy lesznek. Rakok oda egyet. Az mindegy. Nem kiásni, le akartam ütni. Vissza! Vissza! Vissza menjél! Ide rakok egyet így, ide is egyet így. Ebbe a sorba. Akkor ide, és akkor itt is lesz. Szerintem jól fog kinézni. Oda egy, az új négyet hidratál, ugye? Ide egy, és akkor lesz itt egy, ezen a szinten. Na itt már kicsit másabb. Mindig a sort figyelem, megpróbálom középre rakni, és akkor úgy jó lesz nagyjából. Mindjárt hozok ezekbe mind, hát ez egész napom rámegy. Már csak ezt a területet akarom itt, úgyhogy nem lesz mások. Oda, oda. Jó! Na hozzunk vizet mindegyikbe. Valahol kéne egy végtelen vízforrást csinálni. Bár ja, itt van mögöttem, akkor nem szóltam. De van is nálam ugye, mert hoztam már. És akkor így. Hát hátra szaladgálok vízért. Nem kell ide végtelen vízforrás, ugye? Ops. Oda bele. Jó, ez a négy vödör. Jó, mert ezt még este előtt, tehát lefekvés előtt meg akarom csinálni. Megint sikerült. Így. Így. Mindjárt malackák, megyünk innen el. Jöttök velem. Viszlek be az olba titeket. Remélem.
A répával megpróbálom. Eddig jó haladok. Itt a lenti részen akarom a dinnyét, tököt, meg ezt termeszteni, mert itt a fönti részen jobban megterem ugye a búzza meg ezek, mert a többi az hajlik mindenfelé. Ugye két blokkos, és akkor, hogyha pont úgy hajlik, hogy a lefelé akar, akkor meg nem terem esetleg, vagy nem tudom, azt akarom ott, hogy teremjen azért, tehát ezt akarom megelőzni. Oké. Házamnál már világít, mint a nem tudom mi. Mindenhol sötét van, a házam világít. Melyikben nincs még? Itt van, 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 itt nincs. Itt nincs. Jó, és holnap folytatjuk. Szaladok vissza haza. Na már csonti valahol. Jó, hagyjál békén. Hagyjál békén, most nem vagyok harcos kedvembe. Még jó, hogy ez itt ki van világítva. Csak nem törnek az életemre ezek a zombik. Igen, lesz már kaja. Kaja, pia minden mennyiségben. Hát igen, a másikon kevés volt a kaja. Vagyis hát a... amit termeltem, az volt kevés. Ugye az állatoknak eléggé megállathúst tettem. Most itt azért változtatni akarok, ahogy látjátok ezen a dolgon. Fürdünk közben. A reggeli fürdés. Na, ússzál ki. Uszáki, száki, száki. Mit vettem fel? Ja, ez meghalt. Szegénykedve, sajnálom. Annyira, hogy ez már hihetetlen. Még egy, kettő, három. Még három vödör víz kell. Hozok négyet, és akkor ha valahol kihagytam, akkor pótolom. Három, négy. Több. Pontosan bele, tényleg. Egy, kettő, három. Na, ki maradt-e valahol? Oké, most jött a kapálás. Ezt az egészet fölkapálni. Na jó, nem az egészet, mert... Mert csak... Ja, ez itt jó. Akkor nem rakok oda. De a kapálós időszak jön. Na, nézzük. Hát, megpróbálok sietni vele. Már amennyire lehet ugye a kapálással. Mert egész gyors dolog. Ez a rész most... Erre a részre még nem csináltam még többet. Itt lehetne akkor a lenti részen a... Ezért, amit mondtam. Akkor még lesz egy kicsi. Malackáim! Nem akartok bemenni a karámba? Az olba, vagy mibe? Én szeretném mondjuk. Jó, ennyi lesz. Ezt körbekerítem. Megpróbálom a malacokat bevinni. Miután megtöltöttem vízzel ezeket. És akkor ezen a részen lesz a tök meg a dinnye. Fönt ebb a répa, krumpli, búza. Igen. Így tervezem. A kertészkedős részek. Hát, nagyon-nagyon sok a csata, a harc és a dungeon fosztogató dolog ebben a részben. Úgyhogy szerintem ne féljetek. Nem olyan ijesztő ez. Kiöntöm a vizet. Na, malackáim, gyertek! Mindenki jöjjön. Jó-e? Szép lassan elmegyünk oda. Csak vigyázzatok, a földön vannak aknák. Úgy látom, kikerülitek. Én meg mindjárt beleesek, fogadjunk, nem? Úgy-úgy, gyertek, gyertek. Ne veszítsétek el érdeklődéseteket a répa iránt. Jó, még egy malac. Na, őt is becsábítjuk, vagyis inkább őt csábítjuk be. Na, te másik. Negyedik malac. Akkor inkább téged majd megöllek, és akkor jön ő helyetted. Milyen aklamezőt csináltam oda tényleg.
Gyerebben várunk mindenkit. Számít mindenki. Mindenkiből fincsik, ha jelez. Gyere, gyere te is. Figyelem a minditérképet, és úgy megyek most a karámuk felé. Arra kell. Jó, apa, ez már itt a ház. És a sarka, amit még nem szedtem le. Minden malacka jön? Jön, jó van. Szép lassan megyünk. Ne esd be. Malackáim, gyertek. Malackodjunk. Hopp, rothadt húsok-e. Hát most csalódni fognak, mert kaját nem kapnak. Ó, mindenki jön? Ez milyen jó már. Az igen. Bejöttök, akkor még egyel tovább megyünk, jó? És ti lesztek itt, mindenki jöjjön. Nem tudtok bejönni, mi? Hol a balta? Na, most! Jó, te már bejöttél, ügyes vagy. Akkor téged betollak. Meg... Te meg... Jaj, hogy most figyeljetek rám pont akkor. Jó, malacok. Na! Oké, egyik állat sereg kész. Ők már itt szerintem szépen jó el lesznek a helyükön. Tudnak legelészni meg, amit akarnak, még nekem aztán mindegy, mit csinálnak. Csak ne szökjenek, ugye? Nem, csak nem, nem is tudnak. Na, jól van. Folytassuk tovább a kertészkedést. Volt benne egy kis izgalom is most már. Malacok, ugye, nagyon, nagyon durván megindult a csorda, és bevezettem őket a karámukba. Karám, hát, na, az oldba inkább. Oké, hát, te malacka, pápá. Ah, most már malacca is át tudok változni. Nagyon felemelő érzés. Végre. Ez hiányzott. Megyek én is a többiek közé. A malacca átváltozok. Na tessék. Ki hoz nekem répát? Igen, a Shadermod miatt. Azt a te világos. Na, ki hoz nekem répát? Visszaváltozunk, mert nem jó. Rendben. Na, kapáljunk már. Mert nem lesz jó így. Minden kapára szükségem lesz, úgy érzem. Az itt így marad. És akkor nézzük. Itt pedig idáig kijövünk. Először a határait be mérjük. Na, itt fönt. Á, nem, nem megyünk, mert ugye itt a izék lesznek, úgyhogy a határvonal az így lesz. Ez lesz ennek a határa. Remélem, itt még a hidratálás fog tartani. Először tényleg ezt a lenti részt csináljuk, majd utána megyünk föntebb. Mindig föntebb, föntebb. Oké, talán most már mehet. Hát nem hiszem, hogy elég lesz a... azért, kapa. És úgy látszik, hogy még egy egész részt kell erre majd szánnom, mert lehet megcsinálom már külön részében, videón kívül ezt a növényes kertet, mert tényleg elég sok időt lehet egy ilyen növényes kertre elpozorolni. Úgy, úgy. Na, már fogy, fogy. A kapák száma. És szépen hidratálódik a talaj. Na, alsó rész kész van. Folytatom tovább. Viszont nézem, már lassan vége lesz ennek a résznek is. Úgyhogy meglátjuk, hogy mennyi fér bele. Határvonalat most is megrajzolom, hogy hogy legyen. Meddig menjek el, szerintem egy... idáig meglátjuk, hogy ez még itt hidratálódik-e. Kéne, elvileg. Elvileg kéne neki. Hm.
Igen, igen, működik, négyet. Igen, jó van. Akkor négyet illetel. Na hát, videón kívül ezt befejezem, és akkor innen fogom folytatni a következő részben. Tartsatok velem akkor is. Köszönöm a figyelmet, sziasztok!